És az a lány költő volt. Ha? És itt lakott ebben a szobában. Tudod, még én előttem. És öngyilkos lett. Épp itt, ebben a szobában. Nem, már meghalt? Persze, hogy meghalt. Hogy csináltad? Kötéllel. Ne! Mondok neked valamit, amit nem tudsz se te, se a zsarok, se az újságok, se a verse. Tudod, mit nem tudsz? Hogy mi játszódik le egy lökött csaj agyában, amikor a nyakára tekeri a kötelet és fejest ugrik az örökké valóságba. Még ha ismerem is a tényeket, akkor sem válik érthetővé az ugrás. Lehet, hogy csak nem volt alkalmas az életre. Osztott, szorzott, aztán az jött ki neki, hogy az élet nem ér annyit, úgyhogy nem tétovázott, kiszállt az egészből. És mondjak még valamit, amit te se tudsz, meg a zsaruk, meg az újság. Ez a lány bátor volt, és én tisztelem ezért. Csomó ember eljött idáig, de szerintem életbiztosítást vett. És lehet, hogy ő csinálta jól. Erre gondoltál? Kevesen tudnak róla, de az ország bizonyos pontjain él egy lény, amit gyilkos pályának hívnak. Tényleg? Persze. Még sosem hallottam róla. Na, hogy nem, mert a kormány kiadta a parancsot a lapoknak, meg az újságoknak, hogy ne legyen nagy felhajtás a gyilkos pályán körül, mert kitörne az általános párt. Tényleg? Kérdezd meg bárkit, aki keresztül szárkod a tartalmazom, vagy ami még rosszabb a dakotai lapányban. Akkora csőr, mint egy ekkora kőfogó. Kifeszített szárnyakkal, mint ez a szó. Esküszöm? Hogyne. És az embert is megtámadják? Megtámadják, én más se tesznek. Komolyan, bármit, ami mozog. Nem kell elhinni. Kérdezd meg az oda valóságokat. Egyszerűen csak rászállnak a tején fejére, és pik, kikapják a szemét. Na ezért látnak el minket azzal, amit a szakmában pályszernek hívnak. Míg aztán pály rászáll a motorháztetőre, és megpróbálja kikapni a szemedet a szélvédő keresztül, fogod a pályszert. Mi? Csőrön vágod. Hallottál már Elizabethről? Uh-huh. Na, én nem oda valósi vagyok. Na, mégis hova? Trenton. Tudom, hol van. Egyszer vonattal keresztül utaztam rajta. Trentonban van ez a híd azzal a nagy neon hirdetéssel, hogy amit Trenton tesz, azt a világ meg. Azóta megváltoztatták. Mire? Hogy amit a világ székel, az a trentoni étel. Nem is igaz. Azt a farmot a vonatablakból láttam. Épp elhagytuk Trentont. Egy nap majd szeretnék egy farmot. Nyulakat nevelni. Nem kedvezben, tudod, csak úgy szabadon. Futkoshatnának, ahol csak akarnak. Meg egy kis házat, piros és fehér függönnyel, és egy fészerrel, ahová bemehetnek a nyulak, ha hideg van. Persze, nyulak. Persze nincs karmuk, és nem tudnak nagyon gyorsan futni, de cikcakban rohannak, s így megmenekülnek, ha vadásznak rájuk. Nem igazán, mert én minden vadász idén belepuffantok néhányan, baromi jó pörpöt van belőle, tudod? Én nem adnám el őket. Igen, és akkor miből fogsz élni? Másra nem jó, ha csak nem kulcstartónak vagy kabalának. Ne is mondj ilyenek. Álmodoztál már valaha egy farmról, vagy valami hasonlóról? Nem, én arról álmodozok, hogy az egyik pillanattól kihúzzam a másikig. És mondd csak, hogyan akarod megszerezni ezt a farmot? Nem tudom. Úgy gondolod, hogy a tulajdoni lap a rengeli postával jön? Gratulálunk! Ön egy 30 hektáros farm boldog tulajdonosa. Nem így gondoltam. Nem, azt hiszed, hogy elég kívánod valamit, és az megtörténik, csak ugye? Csak úgy mondtam. Lóvé! Rózi, lóvé kell hozzá, kisanya. És mire megkeresed, azt is elfelejted, hogy valaha is akartam azt a farmot. Nyulak? Jó, oké, megszerzem. Legyen meg. És akkor miből fogod fizetni a kölcsönrészleteit, meg az adót, a rezsit, tudod? A vizet, a villanyt, a gáz, miből fogod etetni őket? Hm? És azt hiszed, hogy ez olyan könnyű munka? Nem. Nem, rohadtul nem. És te egyáltalán nem vagy rá alkalmas. Nyulak. És te, miből fogsz enni? Ha? Csak úgy mondtam. Tudom, hogy sohasem válik valóra. De álmodozni azért csak álmodozhatok róla, vagy nem? Hát igenis, vagy nem is. Mert megszeretsz egy olyan dolgot, ami nincs. És meggyűlölöd azt, ami van. És ebből pokollá válik az egész életed. Ez a próbáltatot elviszlek vacsorázni. Azt hittem, mit akartál összeütni valamit? Ebből a sok szarból? Hát én sem vagyok varázsló. Azért még nem kell káromkodnod. Mit mondtam? Káromkodtál. A szart. Káromkodni akarsz, menj máshová. Hát te sosem szoktál káromkodni? Nem. Fenéket nem. Nem, és nem mondd azt, hogy szoktam. Tényleg, te még sosem káromkodtál? Nem, egyszer sem. Miért nem? Hát, mert nem, ennyi az egész. És hogyha beütöd a nagy lábujjadat, akkor mit mondasz, hogy itt tudom én, a kakas csípje meg? Azt mondom, hogy jaj, és nem bírom azokat az embereket, akik káromkodnak. Akkor engem se bírsz. Hát ha káromkodsz, akkor nem. Úristen, mi van te? Valami apáca? Nem. Rossz nővér. Ha nem tetszik... Menjek a... Nem. Kapjam be! Nem. Rohadjak meg! Nem. És mi van, ha nekem nem tetszik valami, mi?
Róznővé! Ha nem tetszik, elmegy. Mert káromkodtam. Igen. Mert nem én találtam fel a káromkodásokat. De káromkodás? Mert hozzá tartozik a beszédhez. Nem az én beszédemhez. Hát jó, akkor azt akartam mondani, hogy a részfárfütyülőjét, meg a rézangyalát. Nem gúnyolom. Nem gúnyolod. Utálom, ha gúnyolodnak. Hát te meg minden fasságot felgúnyolod. Hagyom, ha utálom. Mi az, hogy szabad? Egy újrafutózott 8 éves öreg bárkában ülni, aminek mindig lerobban a sebváltója, egy kicsit jobban meghajtott, hogy idő előtt odaérjél valahova. Az aztán szabad. Azt mondod, hogy szabad, mert egész nap egy cukorkás pult mögött áldogálsz, ha mi nem mozog. Hát, az is szabad. Amikor reggel a diszpécser a zsebedbe csúsztat valamit, hogy kicsit több súlyt pakolhasson a kamionra, akkor nem mondhatsz nevet, mert ez a mindennapi betevő falatod. Falat nélkül. Most már csak a... Mázsálló állomások mellett kellene elslisztanni valahogy, ahol azok a kis vakarcspalik állnak jegyzett tömbbel a kezükben, meg 27 tollal a mellén zsebükben. Rád várnak meg a szabadságodra, hogy legördülsz a szerpentén. Nem érted, hogy át kell húzni a nyelvek? Azért, mert ez így természetes. És ezt ki mondja? A világ. Ha természetes, akkor mi vagyok én? Te tudod, nem én. Bolond. Te mondtad, nem én. Jó, akkor bolond vagyok. Nem érted, hogy át kell, hogy öleljél? Én az igaz szerelemre vágyom. Ha hagyjuk ezt. A világon egy dolog fontos, a Rizirozi, a lóvé! És neked be kell vetned meg a harcba, hogy megmarkolj, amennyit csak bízt, és miközben te markolod, addig a feleséged a szomszéd pasiával hentenek! Úgyhogy hagyd nekem ezt az avasdumát az igaz szerelmönől, mert én ismerem az egészet többiről ennyire! Csak át akartalak ölelni. Ennyi az egész, de te ebből ilyen nagy ügyet csinálsz. Nem akarlak becsapni. Mégiscsak van valakit. Van. Akkor mi a fasznak hívtál ide? És ő nem káromkodik, vagy csinál, mintha beszélgetni akarnál, amikor ölelkezni akar, és nem gúnyolódik. Nem mondod, és ő kicsoda? Valami pap? Róznővér és makulátlan akar? Hallgass! Mivel szórakoztok? Rózsafűzérrel korbácsoljátok egymást? Fogd be! Halleluja! Makulátlan atya és szálkamentes Szardínia! Üdölek! Igen? Na megyek, akkor fölakasztom magam. Mit szólsz hozzá? Ugyan olyan vagy, mint a többi. Így van, akkor irány az állatkert. Megkövezek egy-két hosszú lábú darabba. Hagyd abba! Hát kiugrom az ablakot, de hogy ugorhatnék ki, amikor valami ütődött, bedeszkázta a másik ütődött, meg nem mondja, hogy lesz egy gyere. Menj a pokolba! Káromkodtál, micsoda mocskos szájú alak, Mrs. Mancuso, írja a könyvet! Rosa, így beszélsz velem, én tényleg elmegyek. Most egész hátralévő életemben azzal a tudattal kell élnem, hogy káromkodtam. Ne mondd, ez az egyetlen egy problémát van, kicsit sokáig volt ide bezárva. Rózi mozi! Ha nem találkoztunk volna, akkor ez sohasem történt volna meg. Meg ha az öreg anyámnak fasza lett volna, akkor ő lett volna az öreg apám. Csak egy jó kis kóbor numerát kereste, de úgy látszik rossz helyen. Hogyan menne, Rosa? A nagy égkorszak utolsó túlélője járt. Valaki van a szekrényben, ugye? Csoda. Na gyerünk, gyerünk, gyerünk! Valaki van a szekrényben? Nincs! Miért is nem tudok hinni neked? Ha? Nem érdekel, hogy hiszel-e nekem, vagy sem. Az érdekel, hogy kitépném a helyéből az ajtót? Menned kell, utána kell menned! Hova? Hova? A bolondok bárja lesz az aklamiba? Jó hét! Az ugyanek a foszfejének, hogy jöjjön elő egy kisakát! Kinyitnád ezt a szekrényt és megmutatnád, hogy nincs ott senki. Nem hazudnék neked! Ne, persze, de nem! Nincs ott senki! Na akkor gyere, nyisd ki ezt a szekrényt! Nem hazudnék neked! Miért is nem tudok higgyni neked? Nem érdekel, hogy hiszel nekem, vagy sem. Nézd, mit tettek, nézd! Rossz kejföl! Állatok, hogyan lehet megbüntetni? Nem, sajnálni, nem ütöttem meg, még soha nem ütöttem, csak ő egyetlen egyszer. Ne, bocsássuk, kérlek! Milyen tűnt? Nincsen nálam tűnt. Én nem akarok aludni, ki akarok rohanni az utcára, és azt kiemelni. Megölték a madarat, megkövezték a madarat, és senki sem érdekel, senki! Jó. Hiszen nekem kell mindenki helyet. De Róz, ez már elmúlt, hiszen, nézd, ennyi! Megkérdeztem az állatkertőrtől, hogy hogy nem ették el őket, és azt mondta, hogy nem temették el őket, és én kérdeztem, hogy akkor mit csináltak velük. Így van? Megkövették a madarat! Elpusztult belőle négy! És kidobták
mondták őket a akkor szemükre. Mennyi maradt? 7 volt és 4 elpusztult. Mennyi maradt belőle? Három, micsoda? Madár. Milyen madár? Darvak. Élő darvak vagy halott darvak? Megjönték a madár. Élő vagy halott? Élő vagy halott? Szinte megízlel. És a nap? Olyan közel.